Virágvölgyi András vagyok. Kérem, kísérjenek el a magyar történelem 12 fontos fordulópontját bemutató időutazásra, amely a könyvem alapján készült. A könyvről bővebben az évszámok után. A magyar fősereg Árpád vezetésével érkezik meg a Kárpát-medencébe. A terület teljes birtokba vétele 900 körül fejeződik be. Első István megszervezi a feudális magyar államot. Kialakul a királyi vármegyék szervezete. IV. Béla a Muhi csatában vereséget szenved a mongol seregtől. A király a támadás után visszatér és intézkedései nyomán újjáépül az ország. Harmadik Andrással kihal az első magyar uralkodói dinasztia. A kis királyok uralmát az Anjou-házból származó Károly Róbert számolja fel. Konstantinápoly eleste után a török sereg Magyarország ellen indul. A déli határt védő Nándorfehérvárat Hunyadi János menti fel az ostrom alól. Második Szulejmán legyőzi a magyar sereget Mohácsnál. Hamarosan török fennhatóság alá kerül Magyarország középső része. Második Rákóczi Ferenc Habsburg ellenes szabadságharca a tiszaháti felkeléssel indul. Az ónodi trónfosztás után a küzdelem 1711-ben a szatmári békével zárul. Pesten forradalom tör ki, és hamarosan megalakul az első magyar kormány. Amikor Magyarország és az udvar fegyverrel száll szembe egymással, a vezetést Kossuth Lajos veszi át. A tavaszi hadjárat sikerei után sor kerül a Habsburgház trónfosztására. Az osztrák és orosz csapatok azonban felülkerekednek, a honvédsereg világosnál leteszi a fegyvert. A szabadságharc utáni passzív ellenállást vezető Deák Ferenc és a bécsi udvar megállapodásra jut. Létrejön az osztrák-magyar monarchia. Az első világháború után Magyarországgal a Párizs környéki Trianon palotában kötnek békét. A magyarság egyharmad, a korábbi terület kétharmad része kerül az új országhatárokon kívülre. Az október 23-i diáktüntetés forradalommá alakul át, Nagy Imrét nevezik ki kormányfővé. A felkelők erejét a szovjet csapatok november 4-i támadása töri meg. Júniusban újra temetik Nagy Imrét és mártír társait. Európa nyugati és keleti fele között leomlik a vasfüggöny. És most a könyvről.